csak körülnézünk. Oké, helva van, meg teja van, tudod, almateja, meg törökteja van. Sziasztok! Gyertek velünk, mert elindulunk a belvárosba, megnézzünk egy csomó látnivalót, és megosztunk veletek érdekességeket, de először el kell döntenünk, hogy akkor gyalog menjünk el innen a szállástól, vagy pedig villamosra. Te mit javasolsz, Tomi? Én szerintem menjünk gyalog, és úgy látjuk ezt a forgatagot. Nekem jó, én még tele vagyok energiával, úgyhogy simán. Biztos, hogy ti is hallottátok már a videónkban, hogy sokszor dudaszóval jeleznek egymásnak az autósok. Ez nem mindig arra vonatkozik, hogy mondjuk agresszívak. Persze jelentheti azt is, hogy hé, menjél már, vagy mondjuk zöld a lámpa, vagy haladjál már, de sokszor jeleznek egymásnak ismerősöknek, dudálnak, hogy ő jobbra megy, hogy figyelmeztet, hogy éppen hello, itt vagyok. Szóval ez ide az isztambuli, illetve a török életérzéshez hozzátartozik, ami nem feltétlenül nyerte el a tetszésünket, de ez Törökország. Amúgy arra lettünk figyelmesek, hogy egy csomó helyen vannak ilyen konténerbe telepített bankautomaták, ahol egy helyen van szinte az összes banknak az automatája. Ezt olyan szempontból én jó dolognak tartom, hogy nem kell keresgetned, hanem odamész, és akkor le tudod venni a pénzt. Én azt gondolom, hogy ez azért is van, mert ugye lehet, hogy olyan bankszámlák vannak itt, hogy más bankautomatából nem tudsz ingyen pénzt felszedni, és akkor így tényleg az van, hogy mindenhova ki van települve a bankodnak az automatája, és akkor így le tudsz venni magadnak lóvét, meg sokkal rendezettebb, nem ilyen össze-vissza van. Bejöttünk egy kis utcába, és tele van hamis cuccokkal, de nagyon aranyos ez az utca. Látjátok, hogy itt ki vannak téve lámpák a házak között, lehet enni, inni, sokan teáznak, nagyon sokszor isznak teát, állítólag több teát isznak, mint a britek. Majd mi is kipróbáljuk, tervezünk ma beülni egy vagy akár több helyre is, csak egy kis tea, így az íze véget, és akkor utána haladunk tovább. Na milyen a minőségük? Hát ez tiszta műszál amúgy, és egy 100-asba kerül, a 100 az olyan 2,20 € környéke. Moncler. Hát ja. Elég rossz a varrása. Aha. Az is műszálas, nem? Igen. Akármilyen országban vagyunk, mindig figyelünk az ilyen kis apróságokra, hogy mit csinálnak az emberek például, vagy hogy éppen miket látunk a boltba, és akkor próbálunk utána járni, hogy meg tudjuk veletek osztani. És most például arról szeretnék beszélni, hogy látjuk rengetegszer, hogy ilyen koldusok általánosságban visznek egy ilyen hatalmas nagy járgányt, ami fel van pakolva, van rajta plastik, van rajta üveg, van rajta karton, és ez azért van, mert itt pénzt adnak ezekért a dolgokért, hogyha visszaviszed, és milyen jó ez, hogy ösztönzik az embereket arra, hogy saját maguk összegyűjtsék, mert pénzt kapnak érte, és akkor ebből élnek. Közeledünk a nagy bazárhoz, és az abból látszik, hogy egyre több ember van itt az utcákon. Gondolom a turisták is már gyülekeznek, és akkor még mi is itt vagyunk, mi is megyünk. Ja, ott hátul elég nagy a forgalom, ugye ott van a nagy bazár, viszont előtte itt ezt a gyönyörű szép épületet meg fogjuk nektek mutatni, és mi is megnézzük. Bármerre nézünk, annyi látnivaló van. Ott hátul a két zászló között az Isztambuli Egyetemnek a főkapuja van. Itt mellette a Bejazit mecset. Jelenleg a Bejazit téren állunk, hogyha itt a mecset mellett tovább sétálunk, akkor pedig kiukadunk a nagybazár egyik bejáratánál. Amúgy 20 bejárata is van a nagybazárnak, és több mint 60 kis utcácska övezi ezt a hatalmas nagy területet. És tudod-e, mi ez a torony itt? Vagyis ezek a tornyok itt mögötted? Ugye régen innen énekeltek, nem? Innen imádkoztak. Igen, és mi a Imára neve? szólítottak. Műezzin? Ha jól tudom. Nem, aki imára szólít, az a műezzin, és ő micsoda akkor? Minaret. A minaret. Igen. Igen, és régen ide álltak ki
akik... Imára szólított a műezzén, igaz? Így van, de most már ugye hangszórókból szólnak. Igen. De milyen hangulata lehetett, hogy ugye 5-ször imádkoznak egy napon, és ez régen úgy volt, hogy 50-szer kell imádkozni. A régi időkben annyiszor imádkozott a próféta. És akkor és ők ezt lecsökkentették 5-re, és naponta 5-ször általában imádkoznak, de csak a nagyon hívők, tehát ezt nem nagyon veszik szigorúan, általában ők is úgy vannak vele, hogy inkább a hétvégén szoktak a legtöbben imádkozni. És amúgy mondunk majd nektek a Nagybazárról is érdekességeket, hisz az ima és a vallás azt is keresztül szöli. Itt van középen egy ilyen mosó, lábmosó, arcmosó, le lehet oda ülni. És nézzétek meg, hogy milyen szépek ezek a kupolák. Meg úgy az egész ezekkel a márványokkal kirakva. Na, mit láttál, jó? Csak megnéztem a kutat, ugye középen a mecsetnek a közepén van a kút, és akkor azt néztem meg. Igen, és az fontos, hogy amikor bemész a mecsetbe, akkor el legyen takarva a térded. Azért vagyunk hosszú nadrágban mind a ketten, mert fontos a férfiaknál is a vállat, és a nőknek a haját is le kell takarni egy lepellel. Úgyhogy itt van a tájföldről szerzett kis leplünk vagy kendőnk, azt majd, hogyha bemegyünk legközelebb, akkor föl tudom venni. Ez pedig itt a Nagybazárnak az egyik bejárata a sok közül, és este 8 óráig van, reggel 7-től nyitva a Nagybazár. Ez az egyik legrégebbi a világon, 1458 óta működik, akkor nyitotta meg kapuit, és érdekessége, hogy fedett vagy fákkal tarkított, város a városban szokták mondani, hiszen nem csak üzletek találhatóak itt meg bent, hanem bankok, illetve imahelyek, valamint éttermek is a kofákon kívül, és vasajtókkal zárják be este 8 után a bazár területét, természetesen be van kamerázva, és érdekesség még, hogy az árusok, ahol ékszereket és nemesfémeket árultak, súlyoknak a minőségét és súlyát is lemérték, illetve a nemesfémeknek a minőségét, hogy ne tudjanak csalni. Lehet egyébként bent nagyon sokféle árussal, valamint hamisítványokkal is találkozni. Úristen, oda néz, igazi toll. Madártól, és akkor van neki egy hegy, és akkor azzal lehet írni. Tök jó. Ugye a félreértések elkülönése véget, az előbb a külső részen voltunk, és azért mondtam azt, hogy 1458-ban nyitotta az a rész meg a kapuit, viszont ez tényleg fedett, szóval esős programnak is kiváló, hogyha esik az eső, akkor ide el tudtok jönni, és fel tudjátok fedezni, és körbe tudtok nézni. Vannak tényleg, itt látjátok, hamisítványoktól elkezdve ékszereken keresztül, akár még imaszőnyegeket is meg tudtok vásárolni. És nézd, mit vettem itt észre, itt vannak ezek a szemek. Igen, mit szeretnél velük? Mondd el az érdekességeket róluk, hiszen én tudom, hogy te tudod, mert utána olvastam. Állítólag ez a szem minden török embernél megtalálható, tehát az autóba teszik, a lakásba, és hogyha ez nincs velük, és valami szerencsétlenség történik, akkor azt okolják, hogy na, hát azért történt, mert hogy nem volt velünk ez a kis amulett. Azt mondták, hogy menjünk 1 percre be. 1 perc. Kell valami... Csak körülnézünk. Oké, helva van, meg teja van, tudod, almateja, meg török teja van. Zoli. Tomi. Hello. Majd látjátok Zolit. Tomi. Zoli beszél magyarul. Hol Esztergomban. Meg voltam, meg Esztergom, tudod? A török fürdő, meg a igen, megnézni tudod, olyan hatalma meg Csehszlovákiában tudod. Igen, az. És te honnan származol? Én Zugló, 14 kerület. Nem is jövő. És mióta élsz itt? Nekem van KFT-m Budapesten. Oké. És meg olyan Józsefváros, meg Stanton van.
kijöttünk egy picit a Nagybazár területéről, hogy friss levegőt szívhassunk, hiszen ugye azt fedett, és nagyon sok helyen cigarettáznak, és így beragad a falak közé a cigarettafüst, ez egy picit zavaró, illetve még az zavaró, hogy nagyon erőszakosak az árusok, minden áron be akarnak minket csalogatni, de mi ennél sokkal dörzsöltebbek vagyunk, és már csak azért is úgy csináljuk, ahogy mi szeretnénk, és oda megyünk csak be, ahova tényleg szeretnénk és körül akarunk nézni, valamint ugye az még egy fogás, hogy nagyon sok bazáros beszél magyarul, hogy csak pár szót megtanult, hiszen rájöttek arra, hogy sok magyar turista érkezik ide Isztambulba, és ezért így ez egy marketing fogás, becsalogatják az embert, meg az a csak neked, csak most egy ár, nagyon sok helyen euróban mondják, és erre nagyon figyeljetek oda, hogy nehogy átvágjanak titeket. Érdemes alkudni kötelezően, ha valaki tényleg nem akar engedni az árból eleget, akkor igazából hagyjátok ott, menjetek tovább és vegyétek meg egy másik helyen, ami nektek ugyanúgy szimpatikus, ugyanaz a termék, és akkor nem lesz az, hogy csalódottak lesztek, hogy megveszitek. És szembetűnő, hogy mennyi arany és ezüst üzlet van itt akár a Nagybazár területén, vagy itt városszerte Isztambulban, illetve Törökország szerte, ez azért van, két hagyománya is van, ugye az esküvőkor is aranyat szoktak általában a jegyes párnak ajándékozni, illetve a török emberek azok nem a bankban tartják a pénzüket, hanem aranyban, hiszen ez értékálló, és válság idején is könnyen pénzhez tudnak jutni, át tudják adni. Nézd, hogyha egy olyat felvennénk a nyakunkba, úgy néznénk ki, mint valami ilyen török basa. Hát azért jó nagy forgatag van itt. Kijöttünk most a Nagybazár területéről, itt a kamera túloldalán van egy hatalmas nagy szép mecset, és itt pedig ugyanúgy vendéglátóipari egységek vannak, döneresek, kebabosok, különböző portékát árusító kofák. Rengetegen vannak itt a Nagybazár és annak a környezetében. Amúgy a Nagybazár több mint 400 000-en látogatják meg naponta. És ahogy megszokhattátok, mindig minden országban beszámolunk a WC-s élményeinkről, hát akkor most is kezdjük el, hogy milyen volt. A mecsetet területén általánosságban ingyen vannak a WC-k, de hogyha nem, akkor olyan 10 vagy 15 lirát kell fizetni, viszont most ez az ingyenes hely, ez olyan volt, hogy ez brutál undorító volt, nagyon koszos, álló WC-k voltak, nem volt kitakarítva, nem volt lehúzva sem a WC, ilyen öblítős megoldással van, ki van téve egy vödörbe víz, kancsóval megmeríted, hát valaki elfelejtette megcsinálni, és hát utána, miután elvégzed a dolgodat, sokszor nem is tudod megmosni a kezedet, mert a csapok le vannak törve sajnos, úgyhogy most ennek a WC-nek ilyen volt az állapota, de hogyha esetleg találunk valami jobb képűt az utazásunk során, akkor majd arról is be fogunk számolni. Én is elmentem a férfi WC-be, és itt a bejáratnál van egy lábmosó rész, és akkor van külön WC, illetve piszoár, és árult a bácsi ott papírzsebkendőt. Én teljesen meg voltam róla győződve, hogy 10 liráért papírzsepit árul. Aztán amikor jöttem kifele, szembesültem vele, hogy ő a WC-ért akar pénzt kérni tőlem, 10 lirát. Aztán mondtam neki, hogy hát mondom, nincsen csak kártyám, mert nincsen még török líránk, nem váltottunk, de lehet, hogy nem is fogunk, mert eddig amúgy szinte mindenhol tudtunk kártyával fizetni. Nekünk az a legegyszerűbb és a legjobb. Úgy nincs bukta, tényleg csak annyi pénzt költünk, amennyit kell. És jó, hát akkor tudomásul vette, hogy nem tudok neki fizetni, azt jött mögöttem valaki, az meg odaadott neki egy 20-as, szóval meghívtak egy pisire, innen is köszönöm. Nézd a hátad mögé, hogy mennyi robogó meg motor van. El voltam foglalva a másik mecsetnek a nézésével, ezt nem is láttam. Azért itt tényleg, ahogy sétálunk, észrevesszük, hogy azért egyre nagyobbak a szintkülönbségek, és hogy biztos észrevettétek, hogy sokan ilyen kis kocsit tolnak, de vannak elektromos kocsik is, amiket irányítanak. Ezzel hordják a portékákat a bazárnak a területére be. Úgy azon gondolkodtunk a Mercivel, hogy az ember ott a Nagybazárban szerintünk lehet, hogy nem is magyar volt, mert ugye nyilván törte a magyart, meg mondta, hogy ő magyar, meg hogy szerintünk csak megtanultam úgy magyarul így kommunikálni, és amúgy csak magyaroknak ennyi, meg csak magyaroknak annyi. Tényleg ezek ilyen marketingfogások, úgyhogy amúgy ott nem is vettünk igazából utána semmit, hanem megvettük máshol, ahol kevésbé voltak rámenősek. Szóval nagyon figyeljetek, tanuljatok. Igen, mert nem akarta odaadni olcsóbban
Tehát mondtunk egy összeget, azt mondta, hogy nem, hogy most miért szórakozol ennyi meg annyi pénzen. Hát igen, hát és ő neki miért kell annyi pénz? Hát azért, mert mi ennyiért szerettük volna megvenni, amúgy tudatosan nem mondjuk meg most nektek az árat, hiszen ez egy ajándék, és mi azt szeretnénk, hogy ennek ti örüljetek. Amúgy ami nagyon bosszant így minket, az az, hogy bárhol megállunk, ahol van mondjuk egy étterem vagy kettő, akkor rögtön ott megszólítanak, meg így a pincérek kiállnak elénk, és akkor így minden áron erőszakosan be akarnak minket invitálni a vendéglátó helyiségükbe vagy üzletükbe. Szerintem ez a túlzott erőszakosság, ez számomra tolakodó, és engem például személy szerint, vagy minket személy szerint még inkább arra készít, hogy már csak azért se fogok oda bemenni, mert hagyd döntsek már én magam el, hogy mit szeretnék, és előbb is megszólított minket, hogy miért nem ülünk be enni, és akkor mondtam neki, hogy hát basszus, azért, mert nem vagyok éhes, és megsértődött rajta. Na mindegy, szóval így az a lényeg ennek az egésznek, hogy azért ti is majd, hogyha itt sétáltok itt, vagy ha jártatok már itt, akkor ezt erősítsétek meg amúgy így hozzászólásba, hogy ti is úgy ezt éreztétek, hogy tényleg túlzottan rámenősek, vagy sem. Igen, mert tényleg akkor nem akarsz megállni egyszerűen ott az étlapot nézni, mert megállsz és odatolja eléd, hogy nézd meg. És akkor gondolkozol, hogy de, és akkor mondja, hogy de gyere. Szóval ez olyan nyomasztó tud lenni. Igen. Főleg, hogyha az ember nem olyan határozott, tehát akkor simán azt mondja, hogy akkor beül. Igen. A másik meg, hogy meg se tudjátok beszélni, ha mondjuk többen vagytok, mert annyira állandóan mondja magáét és belebeszél, hogy én nem szeretem az ilyet egyáltalán. Számomra ez roppant visszataszító. Itt vagyunk az Hagia Sophia közelében, és látjátok, milyen színesek, bohémok ezek a házak. Na ezért szeretik ezt a környéket az emberek. Ugye itt be lehet ülni, teázni, akár délután, vagy megenni egy kebabot, hogyha ahhoz van kedved. És árnyék is van ugye a fák miatt, úgyhogy mi is most akkor bemegyünk, mielőtt még jobban belevetjük magunkat a városba, és akkor iszunk egy teát. Megnézzük például ezen a helyen, mennyibe kerül egy tea. Oké, megkaptuk a italmenüt, és akkor itt van a török tea, 120-ba kerül. Ez alma tea. Annyira nincs jó áron azért. De hát, mivel be tudsz ülni, nem útközben elfogyasztani. Nem tudom amúgy, hogy mennyibe szokott kerülni. Hát 80 volt. Beültünk most itt az első helyre, ami itt van a színes házak alatt, tehát itt kezdődnek pont, és itt 70 lirába kerül a tea, úgyhogy érdemes volt szerintem eljönni, és plusz még ennek ilyen török hangulata is van, hiszen nézzétek meg ezeket a terítőket, akkor a székek is teljesen török hangulatban vagyok. Tök jó, van itt mögöttünk művirág, de legalább. A japán kertből kis japán hangulat is van, úgyhogy most már akkor kikérjük a teánkat. Amúgy az árak azok eléggé vegyesek, szóval láttunk itt egyel odébb egy étterembe, ott 300-ba kerül egy tea, aztán van ahol 150-be, 120-ba. Mi most tényleg csak egyetlen egy csésze kis teát szeretnénk inni. Nem tudjuk, hogy milyen minőségbe fogják ezt az alma teánkat ide kihozni, de kíváncsi vagyok, hogy 70-ért mondjuk mit lehet kapni. Ide jött egy cica hozzánk is. Sándor! Szia! Szia! Ide jön. Szóval azért ültünk be ide teázni, hogy megkóstoljuk a turisták által kedvelt almateát, amit csak nekik árulnak, és megkóstoljuk az ő saját fekete teájukat, a rize teát. És azért nem árulják a saját teájukat, mert az nagyon keserű, ilyen nagyon erős ízű. A almatea megmondhatni, hogy itatja magát, és a 90-es évektől rájöttek erre a törökök is, hogy hát bizony, hogyha el szeretnék adni a teát, akkor nekik ezt az almateát kell árulni, nem pedig a saját fekete teájukat. És akkor itt elkezdtek besokasodni a látnivalók Isztambulban, hiszen egyik oldalon itt van az Hagia Sophia, a másik oldalon ott van a Kékmecset. Mi onnan jöttünk, ott eljöttünk az Elsüllyedt palota mellett, ami amúgy nem is egy palota, hanem egy hatalmas nagy víztározó, amit még Justinianus császár, bizánci császár a 6. században rendelt el, hogy építsék meg, hogy ellássák friss vízzel a közelben lévő
a közelben lévő császári palotát. És hogyha már víztározóról beszélünk, akkor sokatokban felmerül a kérdés, hogy mégis mennyi vizet lehet ott eltárolni. 80 000 köbméter víz tárolására volt alkalmas ez a hatalmas nagy épület, amiben 336 oszlop tartja a boltozatokat, illetve a mennyezetet, és sok oszlopon különös jelek vannak, például medúzafej az egyik oszlopon, a másikon fejjel lefele található medúzafej, úgyhogy ez is nagyon különleges. És ehhez a víztározóhoz, vagy az elsüllyedt palotához a belépő, az körülbelül 33 euróba kerül. Akkor beszéljünk az Hagia Sophiáról. Egy roppant fontos épületről van szó, amit még első Justinianus császár 537-ben rendelt el, hogy ezt fel kell építeni. Borzasztó belegondolni abba, hogy itt állunk egy 1500 éves épületnek a tövében. Fantasztikus, leírhatatlan. Amúgy az 1400-as évekig, majdnem 1000 éven keresztül ez egy keresztény templom volt, ezért is találhatóak meg bent Jézus, illetve Szűz Mária képek az arab, illetve a mohamedán vallás írásai mellett, illetve a szimbólumok mellett, hiszen amikor Mehmed elfoglalta Konstantinápolyt, akkor ő azt mondta, hogy basszus, hát ezt az épületet ezt nem kéne lerombolni, jó öreg, már régóta itt áll, mentsük meg, de csináljunk belőle mecsetet. És csinált belőle mecsetet, felépítette a minareteket, egyéb épületeket épített még hozzá, mecsetként működött tovább. Aztán, hogy ne legyen olyan unalmas, Atatürk 1935-ben múzeummá nyilvánította, nem funkcionál többé mecsetként, és 2020-tól újra mecsetként működik az épület, de természetesen a mai napig látogatható. És amúgy ez egy ilyen világszinten is, illetve vallásszinten is egy nagyon fontos épület, hogy megfér egymás mellett a muszlim vallás, illetve megfér egymás mellett a keresztény vallás is, és amúgy tényleg lenyűgöző, szóval, hogyha ide bemész, megnézzük mindjárt, hogy mennyi a belépő, mert ezt nem találtuk még meg. Majd mindjárt megnézzük, hogyha itt vennénk meg, akkor mennyibe kerül. Szóval az a lényeg, hogy ide bemész, és egy ilyen időutazáson veszel részt konkrétan. A belépő amúgy 25 euróba kerül egy felnőttnek, online is, illetve hogyha itt veszed meg, akkor is. Voltak itt az úton táblák QR kóddal, hogy skip the line, hogy ugord át a sort, és akkor vedd meg, azt megnéztem, ott pedig 50 euróért akarják adni, de ott nem csak az Hagia Sophiába lehet bemenni, hanem külön a történelmi múzeumba is. Azért, hogyha az ember mindenhova beszeretne menni, elég kemény összegeket kell kifizetni, Ja. hiszen itt van a Hagia Sophia, ez a Topkapi palota, akkor a kék templom, Ja, a kék mecsetről még nem is beszéltünk. aztán a kék mecset, És akkor ott volt még az elsüllyedt palota. igen, simán 100 euró fölött vagy, és akkor csak egy főről beszéltünk. És ez a Topkapi palota nem is egy palota, hanem egy komplexum. Tehát itt több mint 4000 ember élt itt a belsejében, és régen komoly ellenőrzések voltak, tehát fel volt osztva, hogy ki léphet be a külső részre, és akkor egyre beljebb. És azért érdekes még, mert a világnak a legnagyobb gyémántját itt őrzik. 86 karátos gyémántja van, és meg lehet nézni a szultánnak az aranyozott trónját, illetve a török tört is, és külön hárem volt. Nem csak a trónterem meg a fegyverterem volt, hanem külön hárem volt, ahol a feleségek meg az ágyasak éltek, meg a szultána is, akiről azt mondják, hogy az egyik legbefolyásosabb ember volt. Számunkra most jön a legizgalmasabb rész, nekünk magyaroknak, hogy miért kezdtek el minket megtámadni a törökök. Ugye a 15.-16. században ez a Topkapi palota volt az Oszmán Birodalomnak a központja, és hát mit akartak ők? Természetesen terjeszkedni. Pécset akarták elfoglalni, meg az egész Habsburg birodalmat, és mi kellett ehhez? Hát áthaladni a szerencsétlen Magyarországon.
1526-ban Mohácsnál a magyar sereg vereséget szenvedett, és II. Lajos meghalt. Aztán kezdődött egy trónviszály a két kijelölt király között, Szapolyai János és Habsburg Ferdinánd. Ezt a törökök természetesen kihasználták, és szövetséget kötöttek Szapolyai Jánossal. Majd 1541-ben elfoglalták Budát, és ezzel tartósan berendezkedtek az országnak a közepén. Tartományokra osztották az egész országot, ugye vilajetekre, élükön a pasa volt, erődöket, várakat építettek, mecseteket, fürdőket, meg mindenféle török dolgot. Nem erőltették az iszlám hitet a térségre, inkább adóztatással korlátozták a népet, és a nép így kettős adózást szenvedett, ugye a törököktől is, meg a Habsburgoktól is, sok falut kifosztottak, és rendszeresek voltak a portyák, meg a rabszolgáknak az elhurcolásai. Tehát az országban 145 éves török uralom volt, és 1686-ban foglalták vissza Budát, és az 1699-es karlócai béke vetett véget a törökök jelenlétének. Jó nagy cica vagy, ő jól van tartva. Nézd de meg, ő gazdás. Kezemhez képest mekkora. Ő gazdás. Ez itt a kék mecset mögöttem, ami nekem sokkal jobban tetszik, mint az Hagia Sophia. Sokkal jobban néz ki, nagyon különleges. Az az érdekesség, hogy 1609-ben Ahmed szultán építette a saját pénzéből, hogy ezáltal örök érdemet szerezzen. És a mecset az belülről kék, 20 000 izniki csempe díszíti, amit kézzel festettek, és 6 minarettje van, ami felháborodást váltott ki abban az időben, hiszen Mekkában is 6 van, aztán Mekkában a nagy mecsetnek építettek egy 7. minaretet, hogy kiegyenlítsék ezt a kis botlást. Burası mı yolun sonu? 16:45 és 17:45 között zárva van. Igen, mert most itt vagyunk a kék mecsetnek a belső udvarában, és bezárták az ajtókat, mert imádság következik. Amúgy a nyitva és zárva tartási időket nem nagyon találtunk meg pontosan az interneten, szóval ezt most ide lefotózom, és ide bevágjuk majd nektek a videóba, és ide ingyenes a belépés, hiszen ez egy működő imahely, és ezért nem kérnek pénzt a belépésért. Ez a jó időpont, igen. Ez a fura, hogy ott a másikon 45 volt írva, itt meg 16:30, szóval ezt most ide bevágjuk nektek, láthatjátok, hogy vannak az imaidők. Szóval 16:30-tól 17:30-ig zárva van, és ez folyamatosan amúgy változik ugye az évszaknak megfelelően. Igen, hiszen az imádság az nem órához van igazítva, hanem a napszakhoz. Düşer mi karanlık sonu? Böyle mi solar her son bir veda mı? Bejöttünk egy újabb bazárba. Itt is ugyanaz van, mint a nagy bazárban, csak kicsiben, kevesebb üzlettel. Gitme, ne olur gitme, gitme, ne olur gitme, gitme, ne olur gitme, gitme, ne olur gitme. Kinéztünk egy helyet, több mint 17 000 értékelése van a Google-n. Ez a Turgut kebabos, és azt beszéltük a Mercivel, hogy döntsék el ők, hogy beülünk-e ide vagy sem, mégpedig úgy, hogy oda megyünk mindjárt itt a betérítőkhöz, és van egy tök jó ilyen teraszuk, ahonnan jó a kilátás a Boszporuszra, állítólag képek alapján, úgyhogy ha felengednek minket oda ülni, akkor beülünk, ha nem, akkor nem.
hogy nyilván nem akarunk itt lent itt az autók pöfögésébe kajázni, akkor ha már beülünk valahova, akkor vagy nyugodt helyre, vagy pedig oda felülre. Hi. We would like to go to the terrace. Yes. Thank you. Na ide. Na azért hát innen most már más a hangulat. Nézzétek, hogy milyen szép, rá lehet látni a tengerre, a Boszporuszra. Akkor itt van mellettünk a kék mecset, és jobbnál jobb ételek, mert ugye a tegnapit most szeretnénk egy kicsit felülírni, az egy rossz tapasztalat volt, és ma úgy szeretnénk távozni innen, hogy azt tudjuk nektek mondani, hogy na, ezt a helyet ajánljuk. Szögelem a széket. Pont beleáll itt a kezembe a szög. Vannak itt ilyen különleges ételek, ez például a török kenyér, aztán, amit szeretnék nektek mutatni, csónakok, ez a helynek a specialitása. Ez egy ilyen köcsög, és akkor kiválaszthatod, hogy milyen húsit szeretnél, bárányt, csirkét, vagy pedig marhát, és akkor beteszik a kemencébe, és úgy készítik el. Ez nagyon különleges ezen a helyen, illetve még amit mondott, hogy ez a tál. De mi most nem ezeket fogjuk enni, hanem dürümöt, ami itt van. Itt van a finom ballombread. Nagyon jól néz ki. Közben magamra borítottam a kólát, úgyhogy úgy nézek ki, mint egy bóc. De hát van ez így. Igen, mert arrébb tette. Ezt nem tudom, hogy mi okból, de arrébb tette, és akkor fölborította. Ez olyan tomis. Jó, hát nem lehet minden tökéletes. Nem baj. Most, hogy megnyugodtál, Tomikám, mit eszel? Én ezt a nyárson grillezett marhahúsit. Itt alatta egy ilyen fokhagymás szósz van, és ugye kértük hozzá ezt a ballombreadet, ezt a felfújt kenyeret, kis mártogatókkal, a Merci pedig rizses, ilyen csirkés kaját kapott. Azért kértük ezeket a kajákat végül, mert ezek nem olyan szárazak. Nem szerettünk volna száraz dolgot tenni, mint tegnap, és kaptunk szószt. Ugye a Tominak alapból ilyen szószban van a hús, és hozzá ez tökéletes, nagyon finom amúgy. Jól van elkészítve szerintem. Végül is teljesült a kívánságot, Nomi. Megkaptuk a teánkat, már csak azt kell kitalálnunk, hogy akkor ez most almatea, vagy ez a tradicionális török tea, amit már kóstoltunk, illetve kaptunk 2 baklavát, és ez teljesen ingyen, úgyhogy ez tök jó szerintem. Ugye a törökök ezt úgy fogyasztják, hogy tolnak bele egy jó adag cukrot, ez fekete tea, a kis kanállal megkavarni, kavírkálni. Igazából a törökök cukor nélkül fogyasztják. Nem cukorra? Nem. Pont ez a becsapás benne, hogy a turisták ezt nem bírják, mert annyira erős. Én bírom egyébként. De amit mi megkóstoltunk, az is erős volt. Azt cukor nélkül ittuk. Még így is. És ez a lényege, hogy ők nem tesznek bele, csak úgy simán isszák, ahogy van. Sima fekete tea igazából. Én szeretem a sima fekete tea ízét is. De így is jó, cukorral, cukor nélkül. Kinek hogy ízlik? Biztos ti is hallottatok már a baklaváról, de ugye mi is ez a baklava, mi van benne pontosan? Egy tészta van benne, cukorszirupba van ugye beleáztatva az egész, illetve pisztáciába, magyaróba. És pisztáciával, magyaróval és dióval van töltve, és nagyon édes, nagyon cukros. Ez azért nem lesz a kedvencünk például, mert borzasztó édes. Nagyon igen. Viszont ezért nem tesznek a törökök bele a fekete teájukba cukrot. Igen, látod? Látod, ez értelmet nyert ez most. olyan édes, hogy Igen. meghalsz. Igen. Összességében szerintünk jó volt ez a hely, jó volt a kaja, csak mondom, a szószt azt azért hiányoltuk.
hogy nem volt itt sem a Dönerben, és drágább is volt, mint a tegnapi hely, de ezért várható volt, hogy itt drágább lesz, hiszen nagyon népszerű, és amúgy a városban azt vettük észre, hogy itt Isztambulban alapból a turistásabb helyeken drágábbak az ételek. Tehát nem azok a megszokott török árak vannak, hanem már körülbelül annyiba kerül, mint Németországban egy döner. És ez amúgy érdekes szerintem. És annak örülök, hogy ugye magamra borítottam a kólit, és már megszáradt. És akkor összefoglalnám mindkettőnknek a véleményét, hogy szerintünk jó volt ez a hely, nekünk nagyon tetszett, a kiszolgálás is rendben volt, az ételek is, annyi, hogy drága volt szerintem azért az adagokhoz képest, nem voltak olyan hatalmas nagyok az adagok. Még mindig azt mondanám, hogy azért Németországban ennél sokkal jobbakat ettünk, nem? Szerintem a két dönerkebabos, ahova szoktunk menni Stuttgartba, az a kettő hely, az a tegnapit, az simán veri. Mi azt hittük, komolyan mondom, hogy ide jövünk majd Isztambulba, és mindenhol 10/10-es kebabot, meg ilyen török ételt fogunk enni, de hát ez nem így van sajnos, úgyhogy hát igen, erről lecsúsztunk. Viszont igen, az árak azok nem csak itt magasak, hanem úgy általánosságban mindenhol, ugye a turisták miatt. Nyilvánvaló, hogy ha elmennénk Törökországnak egy másik részére, akkor olcsóbb lenne, de itt most jelenleg ez a helyzet. Igen, nekem még annyi hozzáfűzni valóm van ehhez az egészhez, hogy ami nekem a legunszimpatikusabb ebbe az egészbe, azon kívül, hogy erőszakosak ugye így az utcán, hogy be akarnak téged csalogatni. Erőszakosak. És a másik meg, hogy mi az, hogy mondjuk egy dürümbe, ugye a feltekert tésztás izében nincsen szósz, tehát hogy nem tudom, tehát hogy az adja meg a lelkét az egésznek, meg a finom grillezett húsi. Igen, nekünk az hiányzik a szósz, meg hogy nincsen benne zöldség. Nem tudom, ez valahogy nekünk így hozzá tartozik a dürümevéshez, hogy ez van benne, mivel akárhol vagyunk Németországban, ott is van hozzá. És szerintem maga a szósz is, meg a húsnak a minősége is teszi a helyet különlegessé. Igen, és ugye azt szokták mondani, hogy mondjuk egy kínai étterem, vagy egy japán étterem, vagy egy bármilyen nemzeti étterem, hogyha elmegy egy másik országba, hogy azért köze nincs ahhoz, ahonnan indult ez az egész. Na most lehet, hogy ez esetben ez is igaz, de mondjuk azt, hogy jó irányba változtattak amúgy a kajákon szerintem, hogyha változtattak rajta. Igen. Na, menjünk legalábbis akkor a mi szájízünknek. Hát az jobban ízlik. Mik vagyunk mi, hát kis kelet-európaiak, a mi szájízünknek ez felel meg. Ja, na, menjünk tovább. Ez az utca, az étterem melletti utca tele van szintén éttermekkel. És nem tudsz úgy végigjönni így sem, hogy ne szólítanának meg. Végigjöttünk a kis utcán, tele volt éttermekkel, pubokkal, amik kifejezetten a turistáknak vannak kialakítva, hiszen lehet kapni alkoholt. A sör, az például 180 lírától van, 0,33-as, fel tudsz ülni a tetőteraszra, de szerintem annak ellenére azt mondom, hogy drága, tehát ez mindenképpen a turistának van az alkohol, az ár, a sörnek az ára, mert a törökök biztosan nem adnának ki ennyi pénzt egy 0,33-as sörért. És te, Tomi, mit gondolsz itt a sörárakról, hogy szerinted drága? Hát szerintem egy 0,33-as vagy egy pohár sörér a közel 4 euró, én azt gondolom, hogy drága, igen. Szerintem. Hiszen amikor mondjuk Svájcba beülsz valahova, és ott kérsz egy sört, akkor ilyen 6 frankot fizetsz érte, de az Svájc, ott mások az árak. Németországba, hogyha beülünk egy étterembe, egy jó étterembe, akkor 4 euróért egy korsó csapolt sört kapunk. Most itt fogunk végig sétálni a Kennedy utcán, a Boszporusznak a partján. Vannak olyan hajléktalanok, akik itt laknak itt a köveken, szépen szőnyeg le van neki terítve, ki van teregetve a ruhája, ernyő, tűzrakóhely, meg minden, itt jól érzik magukat, aztán vannak, akik csak pecázni, horgászni járnak ide le, vagy éppen úszni, ott úszik elől valaki.
és jól érzik magukat az emberek, jó, nyilván a hajléktalanok is jól érzik magukat, de ők, hogyha tehetnék, akkor nem itt élnének, de jó azért ide a sétányra lejönni, itt a Boszporusz partján és egy jót sétálni. Amit észrevettünk, hogy még a hajléktalanok is etetik a sirályokat, meg a madarakat, mert ez fontos az ő kultúrájukban szintén, hogy meglegyen a napi jó cselekedet, mert jó tett helyébe jót várjuk, ezt vallják. Igen, és ugye most még Európában vagyunk, az ott az a másik oldal ugyanúgy Isztambulhoz tartozik hozzá, az ott Ázsia, és ugye, hogyha néztétek az előző videónkat, akkor tudjátok, hogy tegnap Ázsiából hogy jutottunk át ide az európai oldalra. És a világon az pedig nagyon egyedi, hogy egy város két kontinensre oszlik szét, Európára és Ázsiára. Sétálunk visszafelé a szállásra, egész nap gyalogoltunk amúgy, és nézzétek meg, hogy milyen szemét van itt az utcában. Ugye vége van a piacnak, és csak merem remélni, hogy ezt össze fogják majd takarítani. Amúgy itt vagyunk közel az egyiptomi piachoz, egy egyiptomi bazárhoz, csak ugye már 8:30 elmúlt, és az 8-kor bezárt, úgyhogy az egy másik napra fog majd maradni. És szépen most ballagunk a naplementébe már hazafele. Most keresünk egy boltot, ahol be fogunk menni, mert vennünk kell sört a Tominak. Jó, nem igazából körül akarunk nézni. Ne nézz így! Tudod, te is! Nyilván egy hideg sör tök jól esett volna ott a tetőteraszon. Föl volt háborodva, nincsen sör az étteremben. Nincs, bocsáss meg. Amúgy itt vagyunk, ahol tegnap sétálgatunk, ugye a dönerezős után. A száraz dönerező. Igen. Úgyhogy most akkor menjünk tovább. Itt is van ugyanúgy, mint Svájcban, Migros. Migros, a 3M-es Migróba megyünk, az ott van hozzánk a szállásunkhoz közel, hogy a 3M-es az a legnagyobb szupermarket, úgyhogy most azt fogjuk megnézni. Gondoltuk, hogy egy olyanba benézzünk, nem egy Carrefourba, de amúgy vannak itt ilyen kis üzletek is, mint a Koska, vagy a Bim, azok is ilyen török kis szupermarketek, csak ott jóval kisebb a választék. Na, ennyi fért a mai napunkba bele, ezeket a söröket vettük meg, és ezt fogjuk megkóstolni a mai nap folyamán. Ez egy ilyen zavaros sör, szüretlen, és hajaz a kézműves sörre. Ha tetszett a mai videó, akkor iratkozzatok fel ránk, nyomjátok meg a kolombot, hogy értesüljetek a következő kalandunkról is. Mercinek ezt odaadom, ő lefoglalja. Szóval az a lényeg, hogy iratkozzatok fel, ne felejtjétek el a Discord csatornánkat se. Ott face-to-face tudtok nem csak velünk, hanem az utazás szerelmeseivel is beszélgetni, építsünk egy gyönyörű szép közösséget, és hogyha tetszett a videó, akkor ne felejtsétek el másokkal se megosztani. A következő részben találkozunk. Sziasztok! Until we crashed and